Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet az Excel. Már jó régen csináltam Exről videót, úgyhogy megnézzük azt, hogy vele mi van. Köszönöm a sok kommentet, megjegyzést. Nagyon-nagyon érdekeseket írtok, és nagyon örülök, hogy megosztjátok velem. És akkor lássunk is neki, hogy akkor mi a helyzet az Excel, mit tudhatunk meg róla, mi van most vele. Persze csak azok vannak itt szerintem, akiket érdekel, úgyhogy így nem kell külön behatárolnunk, hogy milyen exekről van szó. Olyan exről van szó, akinek itt kell lennie. És akkor lássuk, mi a helyzet vele most. Mi a helyzet most vele? Olyan jött közben, ahogy láttam ki, hogy ő úgy tűnik, mintha jelenleg olyan szituációban lenne, ahol elvesztette a hűségét, a kitartását, a bizalmát, az önbizalmát is, illetve a szerelembe vetett bizalmát is megkérdőjelezi, és olyan, mintha azt gondolná, hogy minden csak a hazugság és álmítás. Lehetséges, hogy ő ezt annak kapcsán gondolja most így, mert hogy csalódott sokat a szerelemben, illetve azokban a mondásokban, hogy a szerelem mindent legyőz. Hát vannak szituációk, amelyik azért sokkal nehezebb, mint ahogy elsőre gondolnánk, és bizony nem biztos, hogy elég erős hozzá azok az érzelmek, amelyekről azt feltételezték, hogy mindent legyőz. És most valahogy úgy érzem, mintha ilyesmiről lenne itt szó, hogy ez a fajta csalódottsága, vagy amit most érez, vagy amit most átérez, ezzel van összefüggésben, hogy nagyobb hittel állt neki ennek az útnak, ahova indult, mint amekkora lett végül is belőle, vagy nagyobb szándékkal. Tehát így az érzésekbe vetett hite az, ami most meginogni látszik, de akkor megkérdezzük, hogy mi az itt a vesztesség, mi az, amit megtudhatunk erről pluszban. Hát lehetséges, hogy a múltban volt neki valaki, akár te is lehetsz az, aki nagy hatással volt rá, és elég váratlan események sorozatának hatására alakultak, vagy változtak a dolgok, és olyan, mintha őt ez elgondolkodtatná, vagy pedig lehetséges, hogy pontosan ezek az események azok, amelyek most erre a mostani következtetésre juttatták őt, hogy másképp kell az érzésekhez, az érzelmekhez hozzáállni, mint ahogy ő ezt eddig hitte. De akkor most megkérdezem, hogy mit jelent itt a hamisság, mert itt most ennek kapcsán más is jön. Még nem értem egészen, de a hamisságra mit tudhatunk meg? Lehetséges, hogy arra jött rá, hogy az érzelmek tagadása, illetve olyan érzéseknek a szerelem nevével vagy címkével ellátása, ami nem is volt valós, az hozta rá a bajt, mondjuk ezt, mert úgy látom, hogy
itt van egy szeretett személy, akit ő hátrahagyott, aki, akivel mondjuk megszűnt már a kapcsolata, és korábban azt gondolta, hogy ez nem is igazán szerelem, ez nem is olyan mély dolog, hanem ez csak egy ilyen kapcsolat. Lehetséges, hogy ez egy titkos kapcsolat volt, lehet, hogy egy olyan kapcsolat volt, ami nem látszott valami nyerőnek. Minden esetre ő ezzel kapcsolatosan neki nagyon nagy változások vannak a fejében, a gondolataiban. A szerencsétlenségre kérnék szépen, hogy mi ez a szerencsétlenség itt, mit tudhatunk meg erről bővebben. Meglehetősen sokat gondolkodik azon, hogy mennyire fontosak az anyagiak, és a megszokás, vagy a szokásos, mindennapi jó közérzet. Ez a jó közérzetet, ezt úgy értem, hogy a napi rutin az mennyire szolgál egy biztonságérzetet, vagy mennyire ad valakinek biztonságérzetet, vagy mennyire érzi jól magát azzal, ahogyan van, hogy ezen nagyon elgondolkodik, és ezt összefüggésbe hozza, mint mondtam, hogy kezdi másképp látni az érzéseket, a szerelmet. Lehetséges egyes esetekben úgy, mint ahogy mondtam, hogy túl dimenzionálta, túlságosan nagyra értékelte ezeknek az érzéseknek a hatását, más esetben pedig sokkal inkább a másik oldalra jutott, vagy a másik végletbe jutott, hogy a hétköznapi szokások azok fontosabbak mondjuk, mint a szerelemnek az érzése, és pontosan ezek lehetnek olyan gondolatok, vagy lehetnek még mindig, hogy ezeket ilyen hazugságnak éli meg, hogy nem igazinak gondolja. Talán azt hiszem abban, mivel ez itt középen van, ez egy dilemma is a fejében, hogy vajon melyik az igaz. Az az igaz, hogy a hétköznapi apró örömök többet érnek, mint ezek a nagy érzés, vagy pedig a nagy érzés az fontosabb, mint a hétköznapi örömök. Talán ő ott tart, hogy el sem tudja képzelni, hogy a kettő együtt lehetséges, hogy a nagy érzés mellett is lehetnek hétköznapi örömök, csak a nézőpontunkat kell megváltoztatni, és ez a taróban az akasztott ember, amikor nézőpontot kell váltanunk. Persze ehhez nagyon nagy változásra is szükség lehet, hogyha belegondolok, hogy milyen társadalmi elvárások között élünk, hogy néz ki egy család élete, hogy kinek mit kell csinálni. De ezek annyira, láthatatlan módon, de le vannak szabályozva, és aki ez ellen vét, vagy ez ellen ebből ki akar jönni, akkor azt kinézik. Pedig valójában, egyikünk sem tudja, hogy mi van. Melyik lenne a helyes, hogy mi a jó? Vagy egyáltalán, amit már korábban is mondtam, hogy nagyon sokszor nem gondoljuk végig, hogy hogyan jött létre egy-egy kapcsolat, és hogy például, amit így megélnek, az hogyan alakult úgy. Tehát lehetséges, hogy például azért alakul, vagy azért vannak ilyen gondolatok a fejében, hogy ez a hétköznapi megszokott jólét az mennyire fontos, mert ő ilyen be nem valló módon olyan kapcsolatban van, ami hát ki tudja, hogyan jött létre. Nem biztos, hogy teljesen mély érzelmi alapon. Na, de akkor megnézzük, hogy te hogy jössz ebbe a képbe, mert az látszik, hogy ő most ilyen világmegváltó gondolatai vannak, úgy általában magában, de veled kapcsolatban milyen gondolatai vannak, azt nézzük meg, hogy akkor
a nézővel kapcsolatban ennek az exnek milyen gondolatai vannak, erről mit tudhatunk meg. Milyen gondolatai vannak? Hoppá, ez most 2 lett, bár nem ezt akartam csak. Nézővel kapcsolatban milyen gondolatai vannak? Milyen gondolatok vannak benne? Lehetséges, hogy ő, ugye, mint mondtam az előbb is, hogy ő most ilyen nagyon magába mélyedős időszakot él meg. Tulajdonképpen nem is csodálkozom rajta, hiszen ezek a jelenlegi energiák, azok pont erre sarkalnak mindenkit, akinek ezzel dolga van, tehát akinek az élettervébe ez benne szerepel, az most mindenki érzi ezt a nyomást, hogy forduljunk már befelé, és nézzünk már szembe a magammal, a világgal, mindent. Van, aki már nagyon erősen érzi, mert már nem most kezdődött, van, akinél csak most kezdődik, és még finoman kezdődik. Minden esetre ez az özvegy férfi, az ezt jelenti, ezt a remetel üzemmódot, ahogy én szoktam nevezni, amikor mélyen magunkba kell néznünk és elemezni, hogy mit csináltunk életünkben, miért úgy csináltuk, tényleg azt szerettük volna, és ő is ezt teszi most, és lehetséges, hogy ő visszagondol egy találkozásra, egy kapcsolatra, talán a veled való kapcsolatra, vagy amiért mondjuk ti szakítottatok, tehát lehet egy másik kapcsolat is, hogy arra annak a körülményeit elemzi, és arra gondol vissza, mert ugye előtte pedig ott van, hogy ő ennek, vagy ezért, vagy emiatt a kapcsolat miatt bizony hát nem mondom, hogy esküd, de egy olyan szavát, amit kimondott, amit mondjuk nem szoktunk csak úgy hip-hop megváltoztatni, azt ő mégis megváltoztatta és maga mögött hagyta, és egy új irányt kezdett. Lehetséges, hogy annak ellenére indult el egy új irányba, hogy ebben ti egyetértettetek volna. Lehetséges, hogy volt is emiatt köztetek vita, veszekedés, hogy ő most új irányt akar venni, irányt vált. Szóval ez úgy tűnik, hogy ő most ezen mind mélázik, hogy ez hogyan alakult, beleértve a kettőtök vitáját és korábbi vitákat, hogy, ami nem feltétlenül jelenti azt, hogy ilyen nagyon indulatos vita volt. Lehet, hogy egyszerűen például te csak elmondtad azt, hogy te ezzel nem értesz egyet, vagy csak a sérelmednek adtál hangot, amit ő akkor esetleg lesöpört magáról, de most úgy látszik, hogy most kezdi, minthogyha most kezdené ezt így tisztán látni, hogy ez nem csak egy ilyen egyszerű beszélgetés volt, hanem ennek sokkal mélyebb tartalma is lehetett. Na és akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg erről a gyermekről, a bosszúsággal. Hát igen, ez a múltbeli kapcsolat, ami valószínűleg hozzád fűződött, vagy esetleg, ha másik szemszögből nézzük, hogy te voltál az aki harmadikként bejött, és neki volt egy múltbeli kapcsolata, és visszament oda, akkor pedig az a múltbeli kapcsolat, hogy azt választotta újra, amivel te nem értettél egyet, például lehet ilyen variáció is. Szóval, hogy ezt most itt ezt tisztázták, azt érzem belőle, hogy én mivel ezt a variációt nem mondtam el, most erről kellett beszélni, hogy ilyen is lehetséges, hogy van olyan ex itt, akinek a vonatkozásában te harmadik fél voltál az ő meglévő kapcsolatában, és úgy szakítottatok azért, mert ő úgy döntött, hogy visszamegy oda,
és, és ez nem ment csöndben, mondjuk úgy, hogy nagy zajjal járt, amit persze képletesen értem. De akkor megnézzük a tolvajt, hogy arra mit kapunk még, milyen információt. Talán ez a megszegett eskü, ez arra is vonatkozik, hogy vonatkozhat például ebben az esetben, hogy neked megígérte, hogy akkor ti együtt folytatjátok tovább, amit aztán meggondolt, és kihátrált belőle, de az is lehet, hogy ennek a kapcsolatának tett esküjére emlékeztették, méghozzá a környezetéből, és ennek hatására hátrált ő ki ebből, tehát ezen gondolkodik, hogy mi történt. Talán most jutott el oda, hogy ezt így hajlandó ezzel egyáltalán foglalkozni, mert lehetséges, hogy korábban ő ezelől a gondolatok elől menekült. De és akkor nézzük meg, hogy mi ez a látogatás itt. Mi ez a látogatás? Mit tudhatunk meg a látogatásról? Mi ezek a hamis remények? Mik ezek a hamis remények? Olyan, mintha itt most arról lenne szó, hogy itt továbbra is ezt a vonalat látom, hogy ő átveszi a kettőtök kapcsolatát. Amikor rád gondol, akkor átgondolja ezt az egészet. Tehát azt, hogy hogyan indult ő erre a mostani útjára, akkor, hogyha ilyen kapcsolata volt, milyen esküt kellett neki, vagy szegett meg, illetve emlékeztették rá, hogy ne szegjen meg, és itt pedig arról érzek most részleteket, hogy a kettőtöknek a találkozása az egy ilyen, hát mondjuk úgy, hogy álomszerű reményeket ébresztett bennetek, és ezt úgy próbáltátok meg a valóságba lehozni, hogy ilyen elképzeltétek, hogy hogyan élnétek meg a hétköznapi életet, hogyan lenne a hétköznapi dolgotok, hogyan tudnátok azt megélni, és lehet, hogy ő tart most itt, hogyha ti ezt nem próbáltátok még annak idején, hogy hétköznapi együttélésről ábrándoztatok volna, akkor lehet, hogy ő most jut el ide, hogy annak a találkozásnak az álomszerűségét azt már a hétköznapi szinten próbálja elképzelni, hogy hogyan működne. És akkor még itt az özvegyférfire rákérek, hogy mi az, amit még az ő gondolatairól megtudhatunk. Mi az, amit még erről megtudhatunk? Hát sok esetben lehet arról szó, hogy ráébred arra is, hogy ő tulajdonképpen menthetetlenül szerelmes. És ez a menthetetlenül szó, ez azt jelenti magyarul, hogy betegesen és kitartóan és vége láthatatlan hosszúságú időn keresztül fennálló érzelmekkel van az irányodba, és ezt is az ő gondolatai a közepén van. Tehát úgy látom, hogy ez az ex, ez lehetséges, hogy a múltban te mondtál neki dolgokat, hogy te hogy látod az ő kapcsolatát, a ti kapcsolatotokat, hogy látod az életet, és ő ezt egyszerűen nem értette meg. Erre mondom én azt, hogy ő nem volt azon a tudatszinten, nem volt azon a rezgés szinten, energia szinten, hogy a te mondandódat azt ő be tudja fogadni.
és ez nem lealacsonyító vagy felmagasztaló kijelentés, hogy nem volt azon a tudatszinten, egyszerűen nem voltatok egy szinten, és így nem értettétek egymást. Talán már mondtam erre példákat, tehát, hogy ilyen az, amikor ott van egy dísz az asztalon, de például meg van terítve szépen az asztal, van az asztal közepén dísz, de az egyik fél csak a kaját veszi észre, és ha utána, az vacsora vagy a kaja után, vagy az evés után megkérdezik, hogy milyen volt az asztal, akkor azt mondja, hogy finom volt a kaja. És a díszítés, miért volt díszítés? Tehát, hogy konkrétan ő nem látja meg a díszítést. Nem arról van szó, hogy te nem mondod el, nem arról van szó, hogy nem volt ott díszítés. Volt. Csak ő neki más a tudatszintje, más a fókusza, ő a kajára fókuszált, nem a díszítésre. És itt pedig arról van szó, hogy te lehet, hogy elmondod, de ő nincsen olyan állapotban, hogy ő képes legyen meghallani és befogadni ezeket a dolgokat, és olyan, mintha ő most jutna el ebbe az állapotba magától. Ezen senki nem tud segíteni, ha ezerszer elmondunk valakinek dolgot, akkor sem tudjuk ezt így ráerőltetni, neki magának kell ide a szintre eljutnia. És én itt most ezt érzem, hogy ő lehetséges, hogy a te hatásodra, de eljutott erre a szintre, a remete szintre, ahogy én nevezem. Na, akkor megnézzük azt, hogy érez-e irántad még valamit, vagy mit érez az ex? Mit érez az ex a néző iránt? Milyen érzései vannak neki még a néző iránt? Lássuk, mit érez ő még ez az ex a néző iránt? Milyen érzésekkel van? Úgy látom, hogy érzékeli, hogy a kettőtök között lévő távolság, illetve a találkozások hiánya a számodra szomorúságot okoz. De olyan, mintha a lehetőségek, ezek a váratlanul jövő lehetőségek, ezek elmaradnának folyamatosan. Tehát, hogy nem jönnek össze a dolgok, hogy ti találkozzatok. Ő ezt éli meg, ezt érzékeli most. És ez mondjuk neki sem kellemes érzés, de akkor a katonatisztre kérnék szépen. A katonatisztre. Igen, megint kijött az, hogy mély érzései vannak, és olyan, mintha ezt az érzéseket, az isteni kegyelemmel hozná összefüggésbe, tehát, hogy az, hogy téged megismert, annak úgy érzi, hogy közel van az égiek akaratához, meg annak is, hogy külön vagytok. És most a találkozásra kérnék szépen. Olyan, mintha ez a sok mondandó, ami benne felgyűlt a kettőtök kapcsolatával összefüggésben, az a sok lelki bizonytalanságot okozott volna neki, sok minden más megvilágításba helyezett, például vagy egy személlyel összefüggésben, tehát abban az esetben, ha neki van egy családja, ahova visszament, hogy azzal kapcsolatban is sok minden megváltoztatott benne, vagy ha ez más személyt jelent, például az anyukáját, vagy egy másik
környezetében lévő szemét, akkor azzal kapcsolatban is ilyen elbizonytalanodást él meg. Talán olyan, minthogyha, úgy tudnám ezt mondani, minthogyha neki volt eddig egy elképzelése, hogy most Juliska az ilyen, és akkor egyszer csak rájött, hogy hát oké, hogy eddig ezt gondoltam, hogy ilyen, de lehet, hogy mégis más. Lehet, hogy igaz lehet az, hogy ő nem jó indulatból volt velem, vagy közeledett hozzám. Tehát, hogy így gondolom én, hogy ezt a bizonytalanságot, hogy a lelkében. És most akkor még a veszteségre kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Itt egy elvállásról van szó, talán a tőled való elvállás az, amit ő is, mint mondtam, nagy szomorúsággal él meg, és azt is, hogy nem tudtok így konkrétan már, vagy mostanában találkozni, vagy nincsen találkozás közöttetek, vagy megnehezült a kettőtöknek a kapcsolata, nehézkessé vált. Ezt ő így éli meg. Nem biztosnék úgy senkit sem azzal, hogy most ezt itt konkrétan a jelenlegi kapcsolatából a vállalást jelenti. Ez jelentheti azt is, de így önállóan is jelentheti ezt a nagy átalakulást a kapcsolatokhoz való viszonyulásában is. Itt az én mostani értelmezésemben. És akkor itt elmondanám megint, hogy én ezeket a kirikásokat intuitívan, amit jön, amit kapok, az alapján csinálom. Nem pusztán összeolvasás is, hogy mit jelentenek a lapok. Tudom, hogy milyen jelentései vannak a lapnak, de leginkább az, hogy mit kapok közben, hogy miről szól itt ez az egész dolog. És amit elmondok, azt azért is mondom el, mert azt pedig valahogyan, hogy az általam megtapasztalt, megélt, illetve másoktól hallott dolgokat, azt elmondjam, pontosan azért, mint amit az előbb mondtam, hogy a másik személy nem biztos, hogy olyan tudatszinten van, hogy be tudja fogadni, mert azt veszem észre, hogy minden videónál van olyan, akinél betalál, aki pont azon a tudatszinten van, hogy most képes meghallani azokat a mondatokat, amit neki küldenek, és ezért csinálom a videókat, úgyhogy nagyon köszönöm ismét, hogy itt vagytok és hallgatjátok, de akkor most megnézzük, hogy mi várható ettől az ex-től a következő 1-2 hétben a néző irányába. Mi várható tőle? Mi várható tőle a néző irányába a következő 1-2 hétben? Mi az, ami várható? Mi az, ami várható? A néző mire számítson tőle? Hát nem mondom, hogy öröm és boldogság, így első ránézésre, sőt, kifejezetten azt mondanám, hogy tovább tart ez a jelenlegi nehéz időszak, de ez csak nézőpont dolga, mert ha úgy nézzük, hogy ez egy tanulási időszaknak vagy tanulási fázis, amiben mindenkinek más az, amit meg kell tanulni, például a ragaszkodás elengedését, úgy tanulni meg szeretni valakit, hogy nem ragaszkodunk ahhoz, hogy ilyen módon éljük meg a szerelmet, vagy olyan módon éljük meg, hanem elfogadjuk, hogy bizony vannak nehézségek, amelyekkel meg kell küzdeni mindenkinek, a nézőnek is, meg a másik személynek is, akkor egészen másképp lehet ezt megélni, de ehhez kell a feltétlen hit a teremtőben és az univerzumban, vagy az égiekben, kinek mi a megközelítése.
Mert ha megvan ez a hit, és megvan az, hogy mindannyiunknak a megélése az egy tanulási folyamat része is, akkor is, hogyha nagyon vacak és nagyon rossz, de tudjuk, hogy ennek értelme van, és tudjuk, és hisszük, hogy meg lesz érte a jutalom, vagy rosszabb is esetben, hogyha olyan nehéz karmát hoztunk magunkkal, akkor most kell megfizetnünk a korábban felvett jutalmakat, ilyen is van, akkor ha ezt így elfogadjuk, akkor kicsit könnyebb megélni a nehézségeket is. És pontosan tudom, miről beszélek, mert én például így éltem túl mindent, és tartok ott, hogy határtalan hittel és bizalommal nézek a jövő elé, bármit is jön. Nos, szóval ez a következő 1-2 hetes időszak, ez továbbra is a távolságról fog szólni köztetek, de megkérdezem, hogy mi ez a hamisság itt. Mi ez a hamisság? Olyan, mintha ez egy... Mint hogyha ez egy látszólagos hamisság, vagy tehát egy látszólagos távolság lenne, viszont azt kérdeztem ugye, hogy mit szándékozik ő irányodba tenni. Talán ráébred erre, ezért mondom, hogy látszólagos távolság, ráébred arra, hogy az a kapcsolat, vagy egy kapcsolat az eléggé kiüresedett, és az neki már nem ad többet, és akkor a távolságra is kérek. Katonatisztre, és ez kiüresedés új irányba indítja őt el. Tehát az a vonulat folytatódik tovább, ami az elején kezdődött, hogy ő ilyen magába réved, és valóban átgondolja az életét, mélységeiben kezdi látni, talán úgy, mint ahogy az előbb mondtam, hogy kezd hinni is, mert ugye az is megjelent, a szeretet, az, hogy felsőbb támogatást élvez, vagy az ő irányodba való szeretete, és hogy ebből kifolyólag úgy látszik, hogy ő egy nagy változásra is hajlandó, vagy képes. És akkor az ellenségre kérnék szépen még. Hát bizony. Itt ugye a találkozásra vonatkozóan, hogy lesz-e köztetek találkozás, vagy nem, ez bizonytalan továbbra is, mert továbbra is meg lesznek az akadályozó tényezők, de ez engem most így összességében nem érzem olyan nagyon negatívnak, sokkal inkább egy ilyen pozitív várakozást érzek ebben az egész kirakásban most, mint hogyha egy olyan stádiumban lenne ez a személy, amikor ő elkezdett fölfelé menni a gödörből, és már felfelé néz, és nem lefelé maga elé bámul, hanem fönt a napfény irányába helyezi a tekintetét, és ha ilyen állapotban van, az azt jelenti, hogy feléd is jót fog sugározni, és feléd is jót fog közvetíteni. Tehát most én ebből nem azt látom, hogy ez egy nagyon negatív időszak lesz, de persze ezt megélheted úgy is te is, hogy szörnyű, de csak rajtad áll. Én nagyon köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót, hogyha kíváncsi vagy a sajátodra, a saját kapcsolatodra, vagy hogy mire számítsál, vagy hogy ez például mennyire neked szólt ez a kirakás, hogy van benne olyan mondat, ami elgondolkodtat téged, és hogy annak járjunk utána, akkor keresd nyugodtan a lenti leírásban található elérhetőségeken, nyugodtan írjál e-mailt, azt gyakran nézem, és válaszolok is gyorsan, úgyhogy köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok, és köszönöm a lájkokat, meg a feliratkozást is, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!